Sziasztok! Meg szeretnétek ismerni Andalúzia fővárosát, Sevillát? Ha igen, akkor tartsatok ma velünk! Most nem volt olyan nagy szerencsénk, mint eddig, mert nem találtunk az utcán sajnos parkolóhelyet, hiába kerestünk, minden tényleg fullon volt, úgyhogy lejöttünk ide egy parkolóházba, ami közel van a belvároshoz. 1,80 óránként a parkolás, és innen könnyen mindent be fogunk tudni járni. És itt is lehet lovaskocsival menni, a Tomi már megy is megkérdezni, hogy mennyibe kerül, mert soha nem mentünk még ilyen lovaskocsival, és talán most rávesszük magunkat, hogy megyünk egy kört. Lealkuttuk az árat, ilyen 45-50 euró környékén visznek körbe téged lovaskocsival egy ilyen 30-35 perc alatt. 40-ért sikerült megállapodnunk, úgyhogy most azzal fogunk egy kört menni. De forró! Na? Ültél már lovaskocsin? Még nem ültem lovaskocsin, mármint amikor kicsi voltam, akkor póni lovagoltam, de még ilyen lovaskocsiban nem ültem. És még soha nem vettük rá magunkat se Velencébe, sehol máshol, hogy ilyenre befizessünk, de most úgy gondoltuk, hogy ez így passzol a városnak a hangulatához. És akkor most nézzétek meg az egy lóerős paripánkat, így néz ki, ezzel fogunk csapatni itt Sevillában. Nézzük meg a lovaskocsinak a lelkét. Szia! Olá! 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 Ő fog minket húzni. És akkor most én is elfoglalom a helyemet. Örülsz? Na gyere! Pero hasta con tus errores eres lo mejor que vi. Obvio que en un par de años te cogí mucho afecto, pero nunca imaginé el dolor de dejarte ir. Közben itt lovaskocsizunk, a másik lovaskocsi is beért minket, azt egy barna ló húzza. A kocsisunk pedig folyamatosan mondja nekünk az információkat, hogy mit látunk az út két oldalán, szép épületeket, és meg tudjuk nézni, le tudjuk fotózni, és ki tudjuk gyűjteni akár az információkat is. Most begyorsítottunk egy kicsit, mert kereszteződésben, egy ilyen hatalmas nagy kereszteződésben vagyunk. És nézzétek, csak itt jönnek mellettünk, ott is ott vannak, igen, tök jó. Ugye ez is az előnye a lovaskocsirásznak, hogy ebbe a gyönyörű, szép parkba, a Mária Luisa parkba be tudunk menni. Nézzétek meg, milyen gyönyörű, szép pálmafák, árnyék, nagyon jó. Nézzük, elmennek mellettünk. Ya no quiero olvidarte, pero cuando amas a alguien tú tienes que dejarla ir. Cuentos de playa con fogata en la arena, o como sirenas, esto no fue real. Todos los besos y caricias ajenas. Lovaskocsis túránk véget ért, körülbelül 40. Igen. Jó volt. Körülbelül 40 percig tartott, nagyon jól éreztük magunkat. Kellemes volt itt a kis zöld tető alatt ücsörögni. Spanyolország egyik legősibb városában vagyunk jelenleg, amit a föníciaiak alapítottak. Időszámításunk előtt a 8. században rengeteg zöld felület található itt, illetve szökőkutak, ivókutak, és ez a szökőkút például nem mondaná meg az ember, azt hinnéd, hogy csak így odarakták, de az egyik világkiállításra készült 1929-ben. Ebben a városban a szebbnél szebb parkok és a szebbnél szebb műemlékek egymást érik. De jó felfrissülni, jó hideg ivóvíz.
ilyennel tele van a város. Nézd meg az utcanevek, hogy milyen jól vannak ide kiírva. Ilyen csempével. Aha, ilyen andalúz csempére vannak kiírva, nagyon szép. Itt az egyik bejárat az Alcazárba, azaz a szevillai erődbe. Ezeken a hatalmas nagy várfalakon belül gyönyörű szép lakosztályok találhatóak meg, gyönyörű szép kertek, és több stílusjegyet is ötvöz ez az egész erődrendszer, ami itt a belvárosban található meg. Megtalálható itt ugye a mór időkből az iszlám építészeti stílus, a reneszánsz és a barokk is. A belépő amúgy az alsó szintre és a kertekre 13,50 per főbe kerül, és a királyi lakosztály külön vásárolható meg, oda 5,50 pluszba per fő a belépőjegy. Annyira impozáns és érdekes itt Sevilla belvárosában ez az Alcazár erőd, mert ugye említettem korábban, hogy iszlám és keresztény művészeti értékek, illetve alkotások találhatóak meg kívül és belül, és ezt mudéjar stílusnak nevezik, és nem fogjátok elhinni, de még a Trónok harcában is szerepelt ez az erőd, ahol Dorn palotájaként jelent meg a sorozatban, és ez az épület 1987 óta az UNESCO világörökség részét is képezik. És csak fordulunk 180 fokot, nézzétek csak! Tadám! Itt van a híres szevillai katedrális, amit elmondunk mindjárt, hogy miért is olyan különleges. Látod, nekik is kell a hűsölés ebben a hőségben, és hogy élvezi a kicsikém. Lehet, hogy ő is azt akarta, hogy őt is megmossa a bácsi? Lehet. Lehet. Ez a világ legnagyobb gótikus katedrálisa, 1401-ben kezdték el az építését, ami 100 évig tartott, és azért is fontos zarándokhely még, mert itt van Kolumbusz Kristófnak a sírhelye. A város azért is nagyon fontos, hiszen Kolumbusz Kristóf innen is indult el, illetve Sevilla környékéről, valamint innen kapta a támogatásokat II. Ferdinánd aragóniai királytól és Izabella kasztíliai királynétől az ő újvilági expedícióira is. Egészen pontosan Palos de la Frontérából 1492. augusztus 3-án indult el Kolumbusz Kristóf egy 3 hajóból álló flottával a Kanári-szigetekre, hogy ott igazán felszerelkezzenek az Atlanti-óceánbeli túrájukra. Miután felszerelkeztek a Kanári-szigeteken az expedícióra, elindultak 3 hajóval, Pintával, Niñával és Santa Mariával. Majd 1492. október 12-én megérkeztek valahova, amit Indiának hittek, azonban ez a Bahama-szigetek volt, és mivel ők azt hitték, hogy Indiában vannak, ezért az ottani őslakosokat indiánoknak nevezték el, de ezt a mai napig ugye nem szabad mondani, hogy ők indiánok, hanem ők az amerikai őslakosok, akikkel Kolumbusz Kristóf találkozott először. Nem tudom, hogy te hogy vagy vele, vagy ti hogy vagytok vele, de én imádom az ilyen felfedezős történelmi dolgokat. Azt, hogy hogyan fedezték fel az új világot. Amikor ott voltunk New Orleansban, akkor is meséltem arról, hogy volt, mint volt, amikor Portugáliában voltunk, akkor ugye Vasco da Gamáról beszéltünk, és ez szerintem nagyon érdekes része a történelemnek, hogy tulajdonképpen minden Európából indult. Engem is nagyon érdekelnek ezek a történelmi dolgok és ezek a felfedezések, ezért is fogjuk most körbejárni ezt a gyönyörű szép katedrálist, nagyon érdekel, és nagyon érdekel az, hogy miért van neki ennyi arab beütése ennek a katedrálisnak. Most, ahogy körbesétálunk, közben megnézhetitek, hogy az Alcazárban milyen hatalmas nagy sor lett. És előre kell megvenni ide is egy jegyet, hogyha ide jöttek és be szeretnétek menni, ha még nem jártatok, vagy mondjuk csak Sevillát látogatjátok meg és környékét, akkor vegyétek meg előre a jegyet, és menjetek be és nézzétek meg. Mi már ugye jártunk több ilyen mór erődben, úgyhogy ezt most kihagyjuk. És azt elfelejtettük mondani, hogy a 3 hajónak a pontos mását meg lehet nézni Huelva városában. Szerintem az is érdekes, hogyha az embernek több ideje van. Nekünk most ez egy kicsit kiesik, úgyhogy nem megyünk el oda.
hasta el cielo. Se pone coqueta, que hasta el novio ni lo respeta. Yeah, como ella se mueve, siempre hace cosas que no debe. Se pone coqueta. És második János Pál pápa is járt itt, ez a szobor örökíti őt meg, közvetlenül a Giralda toronynak, templom toronynak a tövében. Ez a Giralda torony azért is fontos és nagyon érdekes, mert hogyha megnézitek, akkor muzulmán beütése van neki, a mórok építették ide, és hogyha megnézitek ott a legtetejét, akkor csak a tetejét emelték rá az 1400-ban kezdődő katedrális építésekor, és lett a katedrálisnak a harangtornya. Amúgy ez egy minaret volt, fel lehet menni rá egészen a tetejében lépcsőn, és ott énekelt annak idején, a muzulmán időkben, amikor ez egy muzulmán negyed volt, ott énekelt fönt a müezzin. Ez pedig egy kis sikátor, amin most keresztül fogunk menni. Milyen jó, hogy hűvös van itt. Igen, nagyon jó hűvös van, és erre lesz majd egy flamenco színház is. Előbb föl akartalak menni, aztán láttam, hogy nem is te jössz mögöttem. La Casa del Flamenco. Minden nap 4 show van, fél 6-kor, 7-kor, fél 9-kor és este 10-kor. És a 15. század óta már van itt tradicionális flamenco bent. Mondjuk flamencót nem láttál, de itt van egy mariachi. Mexikóból. Vége van az előadásnak, úgy látom. Elteker. Ti tudjátok, mi az, hogy flamenco? A flamenco egy táncos, gitáros, énekes művészeti forma, szenvedélyes mozdulatokkal, amiben gyakran a bánatot és az élet kisebb apró örömeit beleépítik. Andalúziából származik, és innen is terjedt el. Olyan gyönyörű szép parkok vannak itt, tele virágokkal, és hogyha az ember nem akar sétálni, akkor lehet bérelni elektromos rollit, lehet bérelni robogót is, vagy lehet menni tömegközlekedéssel is. Itt is azért vannak a parkban különböző szabályok, például, hogy ne tépkedd a növényzetet, ne bántsd az állatokat, akkor nem jöhetsz be ilyen kis tulikocsival, fagyit árulni, Tomi. Na, látjátok, itt már nem tudok árulni majd. Amúgy kultúrember ezeket a szabályokat bármiféle szabályozás nélkül is tudja. Nézd, ott egy hajó. Na, és vajon miért van itt? Ugye már elmondtuk nektek. Igen, azért. És hogyha valaki szeretné, akkor beleteszik a képét egy kamu újságcikkbe. Szerintem ez tök jó, hogy lefotóznak itt téged a parkban, és egy ilyen kisárgított, kifakult papírlapra, újságcikk-szerűen ráteszik a képedet, rögtön meg is kapod. Ez ötletes. Ez pedig mögöttem a sevillai királyi dohánygyár volt valaha, 18. században épült barokk stílusban, és Európa legnagyobb dohánygyára volt. Ma oktatási célokra használják, hiszen a Sevillai Egyetem része. Most pedig menjünk át a túloldalra, a Plaza de Españára, hiszen itt a napon, ahol nincsenek fák, ott meg lehet sülni. Tényleg az ember úgy érzi, hogy 40 fok van, úgyhogy és egy kicsit fel akarok frissülni. Ezek szépen, nagyon szép lovak. Szépen elfalatoznak itt. Juan Antonio parádé lesz itt, kérlek szépen. És ezek a lovak arra vannak itt. Lovas fesztivál parádé. Tök jó. A híresen szép andalúz lovak. Te is szeretnéd? Te is szeretnéd, hogy megsimogassalak? Nincs nálam semmi. Most hozzák a lovat. De szépen föl van öltözve, nézd. És nem csak itt hátul vannak, hanem itt elől is vannak lovak.
Mit szólsz hozzá, hogy most ilyet is lát? Szerintem tök jó. Nem tudom, hogy milyen lovas parádé lesz, ezt még most pont googleztam, és próbálok rájönni, de még nem találtam meg. Kíváncsi vagy? Szia! Szia! Jól van. Puszit. Puszizkodtok? Puszizkodni akartok? Látod a fotófalat? Igen, jól nézett ki. Még nem láttam. 250-ért lefotóznak. Igen, de még nem láttam flamenkót. Csak tegnap, de az csak egy ilyen fél előadás volt, az volt a baj. Menjünk oda be, gyere! Itt elvileg a téren mindig van flamenco. Kíváncsi vagyok. Menjünk körbe. Amúgy a spanyol regionalista építészet tökéletes példáját mutatja ez a Plaza de España. Körbe ez az épület, ez egy félkör alakú épület, és 200 méteres ívet ír le. És most végig fogjuk nézni ezeket a gyönyörű mozaikokkal kirakott padokat. Nektek, hogy eddig hol jártunk a spanyolországi körutunk során, és korábban hol jártunk már. Alicante, ugye ide repültünk és innen repülünk vissza, ezt hagytuk a legvégére. Aztán jártunk Almériában is, Barcelona, ami nagyon népszerű. Hol nem jártunk, ahol fogunk menni? Cádiz. Cádiz. Azt tudtad, hogy Cádizban forgattak James Bond filmet is? Igen, a Halál árnyékában az a címe, hogy ez a 2002-es film. És mi a következő pad? Kanári-szigetek, na ott is voltunk, szóval ahol voltunk az Gran Canaria szigete és Tenerife. Azt a videónkat is nézzétek meg. Jobban mondva az is egy videósorozat volt, mert egyszer voltunk 2 hétig Gran Canarián, egyszer pedig 3 hétig Tenerifén, úgyhogy az érdekes kaland volt, és tényleg mindent elmondtunk a 2 szigetről. Jártunk már Castellóban is, nem ez az utazásunk során. Aztán innen most indulunk tovább Cordobába, Gerona, ugye amikor autóval lejöttünk egészen Tarragonáig, akkor keresztül jöttünk Franciaországból délre, Katalúnia előtt. Granada! Oda is megyünk, igaz? De jó lesz. Amikor a Barcelona, Madrid, Valencia háromszöget csináltuk, akkor Guadalajarába is jártunk. Azt is nézzétek meg, azt a videósorozatunkat. Huelváról beszéltünk ebben a videóban korábban, ugye tudjátok, hogy itt vannak kiállítva a hiteles replikái Kolumbusz Kristóf hajóinak. És a tér közepén van egy csatorna, amin körbe lehet hajózni. Az is biztos, hogy nagyon jó élmény lehet. Most viszont várjuk a flamenco előadást, mert az fog kezdődni. Hoy todos los meses del año yo me siento peregrino, yo me siento rociero, todo el camino soñando hoy todas las veces que quiero. De la marisma y mi casa parece la gloria misma.
el norte del puerto, que mañana es domingo. Que chibiri, que chibiri, que chibiri, que chibiri, que chibiri, que chibiri. Óyeme cantar un poquito para abajo, para abajo, para abajo. Itt a Plaza de Españán pontban 3:30-kor kezdődött a flamenco előadás, összegyűltek az emberek pont itt középen, 5-en voltak, volt egy énekes, volt egy gitáros, volt egy idősebb néni, aki szintén táncolt, aztán volt egy fiatalabb nő és egy férfi. És akkora műsort csináltak itt, hogy ide érdemes eljönni, és hogyha jöttök, akkor így időzíteni, hogy ezt meg tudjátok nézni. És most ez a jó kis előadás után folytassuk a második részét a Plaza de Españának. Nézzük tovább a padokat. León, ott nem voltunk. Mérida. Íme Madrid. Madrid nekem nagyon tetszett. Én kellemes csalódásként éltem meg. Szép város volt. És nyugodt. Barcelonához képest sokkal nyugodtabb. Nekem sokkal jobban tetszett Madrid, mint Barcelona. Vissza fogunk még menni egy hosszú hétvégére, ez biztos. Málaga, finom bor, finom kaja. Murcia, paprika és paradicsom, elengedhetetlen. Aztán Tarragona. Toledo, ami nekem szintén nagyon nagy kedvencem volt Madrid után. Ugye, aki Madridba repül, annak érdemes ellátogatni Toledóba is. Aztán Valencia, az is egy szerethető város. A paellának az édesanyja, Zaragoza. És mindegyikhez van egy térkép, hogy meg tud nézni, hogy pontosan hol van, aztán a címere a városnak, és egy ilyen kis kép, ami jellemző rá. Eljöttünk Sevilla külvárosába, nézzetek rá erre az épületre, mi jut róla eszetekbe? Nagyon jellegzetes ez az építészeti forma, hát ezt Makovec Imre tervezte az 1992-es Expóra. Ez a kiállítás az idők találkozása témát járta körül, és ez pont egybeesett Kolumbusz Kristóf újvilági útjának 500. évfordulójával. És hogyha megnézzük, akkor a faanyagok dominálnak, amiket úgy alakítottak ki, hogy összhangban legyenek a természettel. Látjátok, hogy még a konténer is itt van mögöttem, mert nemrég újították föl, és azt ígérték, hogy ez majd egy közösségi térként fog szolgálni. Már úton vagyunk Córdoba irányába, nem olyan régen hagytuk el Sevillát, és mivel ez a város is, ahol jelenleg vagyunk, említésre méltó, ezért megálltunk, és ez a város nem más, mint Carmona. Ami itt mögöttem van, ez egy erődítmény, és a város védelmében fontos szerepet játszott, ezen keresztül juthatunk be az óvárosba. Nézzétek meg, hogy milyen vastag ez a fal. Nem is tudom, ez körülbelül úgy 20 méteres lehet. Milyen szűk ez az utca. Aztán itt megyünk a szélén, az autók meg középen nagyon gyorsan jönnek, és akkor gyorsan így föl kell ugrani a szélére. Figyeld, most is jön egy. Most ő lassít. Valami miatt, nem tudom. És nézd meg, hogy fér el, éppen hogy. És dudál, hogy vigyázz, mert ő jön. Igen, ott egy tükör, ott van egy kereszteződés, és akkor csak amiatt dudál, hogy ő jön, hogy ne menjen neki senki. Nem nekünk szólt. Nem.
Megint ott dudált. És ezután mehetünk át. Most gyere! Igen, gyere! Ez itt a Flamenco utca, úgyhogy gyere, szeretném, hogyha flamencót járnál nekem. Hoppá! Na hát, ez itt a piactér, hogyha nem tűnt volna fel. Amúgy tényleg, ez más piac, mint amit eddig megszoktunk itt Andalúziában. A piac körbe régi ágyúkkal van díszítve, azok a vízkiköpők. Este 8 óra van már, úgyhogy nincsen csak 2-3 vendéglátóipari egység nyitva, de mi megyünk tovább és felfedezzük az egyéb érdekességeket itt Carmonában. Itt kín van, hogy max. 2 méter széles autók mehetnek keresztül arra hátrafele. Ez nagyon keskeny ez az utca, és járnak itt erre hátrafele autók. Úristen! Annyi minden van még itt ebben a kisvárosban is, hogy nem tudunk mindent megmutatni, hiszen erről se tudok most beszélni, meg erről se, meg volt egy templom, szintén a mór időkből, arról se. Tehát tényleg annyi minden van mindenhol, hogy egyszerűen ez már túl sok. És nézd csak, ott, a távolba, ott, mindjárt, itt, még egy templomtorony. Úristen, és ez egy kis város amúgy. Látom, már ide is értünk. Igen, ez az Alcázar del Rey Dom Pedro kastély. Hú, de szép itt belül. Úristen, a külső az csak a vár fala volt, vagy a kastélynak a fala, igaz? Igen, ez egy kasztíliai királynak, Pedrónak volt a kastélya annak idején, és most egy luxus szálloda és műemlék jellegű. Be akarsz nézni? Nézzünk be, hát ha beengednek. Nézzétek meg, milyen gyönyörű belül, ilyen helyen még sose jártunk. Menjünk oda hátra a kilátóra, megkérdeztük, nyugodtan körbe lehet nézni, de mielőtt a kilátóhoz kimegyünk, nézzétek meg, hogy milyen pazar ez a belső, és ott hátul az a közösségi tér is gyönyörű. A királynak ilyen gyönyörű rálátása volt a környékre, kijöttünk a teraszra, és ámulunk és bámulunk. Egyébként erre a régióra jellemző az, hogy olivát termesztenek, és amikor beülsz egy bárba, akkor olivabogyóval kínálnak. A belső udvarra is nagyon jellemző a mór építészet, ezekkel a boltívekkel, a csempével, úgyhogy itt is keverednek a stílusok, gyönyörűséges. Igen, és hogyha megnézed, akkor ugye a csempéken ilyen minták vannak, mert nem volt szabad az emberábrázolás. Igen. Ez pedig itt Carmonának a főtere, ahová körbe narancsfákat ültettek, padokat tettek, és az emberek ilyenkor este kiülnek ide és hűsölnek egy jót. És ide pedig erre a szélesebb utca fölé kihúztak egy ilyen hálót, hogy a meleg, forró nyári napokon is itt hűs legyen alul. És ezt most is érezzük, hogy jóval hűvösebb lett, hogy bejöttünk alá, pedig már nem tűz annyira a nap, mint egy picivel följebb, ahol nem volt kihúzva ez a háló. Ennek a kis városnak is bármelyik szegletébe megyünk, annyira gyönyörű, annyira régi hangulata van neki, ezekkel a díszes tornyokkal, a macskaköves utcáival. Ez leírhatatlan érzés, remélem, hogy azért át tudjuk, vagy át tudtuk adni az eddigi érzéseinket is számotokra. És nagyon igyekszünk, hogy átadjuk azt, amit mi itt megélünk. És ti is mindenképpen keresétek fel ezeket a kicsi, piciny, nem túl felkapott városokat, hogy ezt ti is érezhessétek. Megérkeztünk ide Éciába, és olyan mit sem sejtve jöttünk végig a kis utcán, a nagy tömegen keresztül, mert nem tudtuk, hogy miért van ennyi ember itt. Aztán kiderült, hogy valami felvonulás lesz, és hát előttünk zárták le az utcát, és a rendőr azért kiengedett minket, így le tudtunk parkolni, úgyhogy most nem tudjuk, hogy mi lesz, de mi is gyülekezzünk. Az volt a fura, hogy mindenki ebbe az irányba sétált végig. Vicces volt, mint valami zombi apokalipszis. Na gyerünk! Közben sikerült megtudnunk, hogy ez a Corpus Christi felvonulás lesz, és annak az ünnepe, jönnek a gyerekek,
felvonulnak különböző keresztekkel, feldíszített szobrokkal, és különösen itt Andalúziában és itt Észiában is hatalmas nagy hagyománya van ennek a felvonulásnak. Mindig a pünkösd utáni második csütörtökre esik ez az ünnep, és ilyenkor felvonulnak a családok és a gyerekek. Én azt gondolom amúgy, hogy ez a Corpus Christi felvonulás, ez nem csak egy sima felvonulás, hanem valószínűleg a ballagóknak is ez egy hatalmas nagy ünnepség, így május végén, hiszen fel vannak tűzve az évszámok, hogy mettől meddig jártak abba a bizonyos iskolába. Szegény gyerekek viszik ezeket a feldíszített ilyen építményeket a szobrokkal a tetején. Ma az előbbi se volt kutya, azon ki se láttak, egy ilyen kisgyerek itt össze-vissza irányította őket, a lábak meg csak vitték, de azt nézzétek meg ott fölül, hogy az mekkora, és még a gyertya is ég rajta. Egyre nagyobb cifraságok jönnek. De ezt miért így viszik, ezt nem értem. Húzd már föl egy kicsit a videó kezdés, azt a terítőt. Nézzek, mondja közben az izének, a szobornak arra fele. Vége van a felvonulásnak, feloszlott a tömeg. Mi is útnak indulunk, az autókat is lassan elengedik a másik irányba. Hát ez jó volt, és egyben nekünk egy kicsit vicces is, hogy így hozták ezeket a nagy valamiket, és így mentek csak a lábakat láttuk, hogy így mennek, és szerencsétleneket irányították, hogy most jobbra, most balra, és akkor amikor így túlfordult az egész szekér, akkor visszafordították őket. Úristen, nézd, milyen szép a belváros azzal a toronnyal. Igen. Fú, de jól néz ki. Oda megyünk. És ha már Corpus Christi felvonulás, akkor természetesen az összes plébániának, az összes templomnak a kapuját hatalmasra nagyra tárják, és mindegyik templomba be lehet menni imádkozni, vagy éppenséggel csak megnézni. Nem tudom, hogy elhiszitek-e vagy nem, de este 10 óra van, és ennyire világos annak ellenére. Én még egyáltalán nem vagyok fáradt, pedig 8 órakor már fölkeltünk, és azóta folyamatosan úton vagyunk, és megyünk, és látunk, és tanulunk minden egyes nap. A város a római korban kezdte a pályafutását, Astigi néven, és aztán az idők során Észiának nőtte ki magát, Észia lett a neve aztán a városnak, és akármerre nézünk, hatalmas nagy templom és harangtornyok magasodnak az égbe, gyönyörű szép mozaikokkal kirakva, ezért is szokták nevezni a tornyok városának is, akármerre tényleg, ha előre, akármerre észak, dél, kelet, nyugat irányba nézünk, mindenfele harang és templomtornyok magasodnak az égbe. Szerintem a városban sem, meg a felvonuláson sem lehet olyan sok turista. Mi teljesen beleolvadunk a környezetünkbe, és éljük a spanyol mindennapokat. Srácok, ez a videó ennyi lett volna, itt Észiából fogjuk befejezni ma a kalandozásainkat. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ne felejtjetek kommentelni is, és a következő részben találkozunk. Hogyha értesülni szeretnétek a további videóinkról, a további kalandozásainkról, akkor iratkozzatok fel, és mindenképpen nyomjátok meg azt a csengőt. Jók legyetek, sziasztok, ciao ciao.